Hello, sziasztok, én Maxi Ezer vagyok, és ez itt az 1.8.1-es túlélőnk 6. része, ha betöltene a világ. Ugye, már rég volt rész, hát de remélem nem is baj. És nem tudom, miért mentem el az előző részben otthonról. Már nem emlékszek rá, mert mint mondtam, régóta volt rész, tehát hát igen. Ja igen, szerintem Fire-t mehettem, de ebből lesz egy jó pár. Akkor csináljuk azt, hogy kiégetjük ezt a... Várjunk, először megcsináljuk az ablakot. Tehát az a világ legfontosabb dolga. Úgyhogy az nagyon-nagyon fontos. Ez nagyon fontos, tehát ez a legfontosabb a világon. Na, és akkor van 48 szenünk. Mint mondtam, már nem emlékszek, tehát minden új most. Van ajtó? Nincs. Könnyűben van? Na. Jó. És a parkettánk pedig itt van egy sivatag. Annyit kérdeznék én. Ja, oda majd el fogunk menni, talán a mostani részben, csak kéne egy kőlapát. Abból pedig csinálunk egy... Ja, hiszen van. Jó, hát akkor nem szóltam. Nekünk homok de már sötétedik, tehát először akkor így csináljuk már ezt meg. Legalább lesz sok földünk. Bár a föld az nem tudom miért kell. Kicsit lejjebb veszem a hangot. De megint elmegy a rész. Hát itt valami nagyon elsötétült. Hát az baj. És akkor becsinál. Üski. Bármint nem engemet, hanem a földet. Kicsit reked vagyok. De remélem nem baj. Jé, hát figyelzzátok már. Lehet ágyon állni. Nem tudtam. Ja, hát azt gondoltam, de hogy így, hogy ide. Na akkor most elmegyünk. Bocsánat. Homokkőért. Igen, homokkőért, mert abból akarom a parketta, vagy minek nevezik, padló. De miért ló? Hiszen van egy pad, meg egy ló. És azt összetesszük, lesz egy padló. Na hát ez tuti, ez nem lesz elég, de mindegy is.
meg majd várat is tervezek, tehát most minden dolgunk van. És én úgy kb. 50 részig akarom ezt csinálni, de az tökre jó lenne, ha 50 részig el is jutnánk. Most egy csomót csinálok, aztán feltöltöm. Jó? Jó, de jó! Pont 60 plusz 19 az meg még jobb. Tehát akkor lesz nekünk, hát jó sok azért. Hát de elég baj az, hogy nincs. Tudom, hogy csak eddig az 5. rész van feltöltve, ennek az az oka, hogy hát nem tudom, de a másik csatornán van fenn, de oda fogom feltölteni majd. Meg ugye láthattatok egy ilyen zenét, hát az remélem tetszett nektek, aki megnézte. És akkor... Négy, hát az még nem elég egyáltalán. Vicc is görbül aztán minden. Még jó, hogy így be tudom retusálni a hasamat. Keresek még pár képet, mibe lehet még belekötni? Na, ennyit a görbületekről, meg a csúnya retushibákról. Legalább plastikai sebész még sehol sem kaszabolt össze-vissza. Mellesleg tulajdonképpen egy-két napilapot leszámítva minden újságban agyon retusálnak mindenkit. Mit kell ezzel foglalkozni? Ez a világon mindenhol így van. Majd jártam veletek ilyen játékot, kitetek két fotót, és nektek találni kell egy vélt görbületet, és bárhol bekarikázzátok, nyertetek. Világsztárok is kerültek hasonló kellemetlen helyzetbe, talán Beyoncé furán alakított képei váltak leginkább a nevetség tárgyává, de a reklámszakmában is előfordultak már kisebb-nagyobbak. Ahogy egy divatfotónál is érdemes ügyelni arra, hogy amikor a modell csípőjéről levesznek, akkor az árnyék nem maradjon a hátteren, mint például itt. Na szóval akkor, ha lekraftoltam, most nem is tudtam, egyáltalán nem tudtam, hogy videózok, tehát bocsánat, hogy csendesen voltam, csak valahogy vagy hogy nevezik azt, elkáprázottam, vagy hogy. Jó, hát ez bőven nem lesz elég. Akkor szerintem részen kívül el fogok menni oda. Tehát abba a sivatagba. Kisült a 8 vasunk. Ebből kéne, nem is miért mondom így, na, kéne az van, ja igen, csináljuk szerintem meg, az majd a következő részben lesz, de majd megcsináljuk a kertet, tehát én Maxi 1000 voltam, sziasztok!